soha nem látott tárlat tekinthető meg 3 hétig a Szoboszlói Művelődési Központban. A Zella kreatív baba kiállítás megálmodója, Zombori Gizella kislánykora óta rajong az egyedi babákért. 7. éve készíti őket, akinek régi nagy álma vált valóra a kiállítás létrejöttével. Hosszú időszakot követően a Kovács Máté Városi Művelődési Központ és Könyvtár ismét megnyitotta a kapuit a látogatók előtt. Az újranyitást követően nem csak az intézményben, de a kiállítóterembe is visszatért az élet, hiszen egy nem mindennapi kiállítás megnyitójára került sor május 28-án. Pénteken a Művelődési Központ nagy termébe belépve csaknem 300 baba szempár fogadta a látogatókat. Az ünnepi megnyitón az Icsi Géza Zenei Alapfokú Művészeti Iskola és a Gönczi Pál Általános Iskola tanulói mutatkoztak be egy műsorral, majd ezt követően a Művelődési Központ új igazgatója, dr. Sós Csaba köszöntötte a megjelenteket. Azt hiszem, hogy nem állítok valótlant azzal, hogy nagyon vártuk már ezt a pillanatot, hogy e hosszú bezárás után újra kinyithassunk és tudjuk fogadni önöket. És ez a kiállítás a gyereknapi programsorozatunknak az első programja, de szemmel láthatóan nem csak a gyerekek érdeklődését keltette fel, bár elsősorban nekik szerettünk volna kedvezni, így ennek megfelelően remélem, hogy az elkövetkezendő hetekben is sokan fognak érdeklődni a kiállítás iránt, és hát szeretném a gyereknapon túl egy tágabb horizonton is elhelyezni a kiállítás célját, ugyanis kiállításról kiállításra szeretnénk bemutatni, hogy milyen értékek rejlenek itt a településen, Hajdúszoboszlón, milyen gyűjtők vannak a városban, és minél szélesebb teret szeretnénk adni, bemutatkozási lehetőséget nekik, így most ezzel a kiállítással kezdjük meg ezt a sorozatot. A megnyitó beszédet követően Majoros Petronella alpolgármester köszöntötte a vendégeket. Egy nagyon különleges pillanat élményeit szívhatjuk magunkba, hiszen ez a pillanat már bő 1 éve itt érlelődik bennünk. Gizussal már 1 évvel ezelőtt szerettünk volna ennek a kiállításnak otthont adni itt a művelődési házban, de sajnos akkor a vírushelyzet ezt nem tette lehetővé. Most viszont ez rendkívüli és különleges a tekintetben is, hogy egy nagyon színes gyermekprogramot, egy gyermeknapi hétvégét indítunk el ezzel a kiállítással, mely kiállításon tudomásom szerint több mint 260 gyönyörű, csodálatosan szép baba látható. Én azt gondolom, hogy ez kifejezetten jó indulópontja lehet ennek a hétvégének, hiszen bárki, legyen férfi, legyen nő, legyen gyermek, legyen felnőtt, betér ide a Művelődési Központ ezen termébe, biztos, hogy mosolyogva hagyja el a termet. Bármerre nézek, akiken nincsen állarc, szájmaszk, azokat mind mosolygó arcok tekintenek vissza, hiszen a babák nekünk üzennek, hozzánk szólnak, felnőtteknek is. Visszarepítenek abba az időbe, amikor még mi azokat az élményeket szívtuk magunkba, amelyeket az előttünk szereplő gyermekek, közel álltunk a babákhoz, megérintettük őket, babusgattuk őket. Ezek nagyon-nagyon fontos elemei a kisgyermekek életének, és azt gondolom, hogy ezért nekünk közösen tennünk is kell, hiszen ezzel tudjuk nem csak a szociális, hanem más egyéb finom érzékeiket is fejleszteni a gyermekeknek, amelyek gazdag táptalaját jelenthetik majd a felnőtt kornak. Az ünnepies megnyitón Kis Klára méltatta a kiállítást. Nem szabad azt lebecsülni, hogy milyen babát adunk a gyerek kezébe, hogy ezt a babát együtt készítjük el, együtt öltöztetjük, az a baba részt vesz-e a család életében, ott van-e az esti mesék során, ott van-e a reggelinél, megmutatjuk-e rajta, hogy kell felöltözni, fésülködni, hajat fonni, és ezek a babák erre mind alkalmasak. Tehát én nagyon-nagyon bízom abba, hogy a mindenféle technikai kütyük nem fogják elvenni a helyet a babáktól. Zombori Gizella pedig olyan kreatív varázslatot indított el, aminek gyakorlatilag nincs vége soha, mert ő tud olyan babát készíteni, amilyet kérnek tőle. Meg tudja azt csinálni, hogy a baba hasonlítson a nagymamára, vagy a baba hasonlítson a kedvenc mesehősre. És innentől kezdve ez a baba sokkal kedvesebb baba lesz. Az előbb azt mondtam kolléganőmnek, hogy Gizus belevarja a szeretetet ezekbe a babákba. Innentől kezdve ezek sokkal többet érnek, mint egy bolti baba. Megelevenednek, mosolyognak, morcoskodnak, vállat vonnak, álmodoznak, így elevenednek meg Zombori Gizella babái. Mindegyik olyan, mint az ember, nincs köztük két egyforma. Igen, ők az Ella babáim.
ez a gyűjtemény, nem gyűjtemény, ez az én kezem munkája, 6-7 éve készítem a babákat. Nyilván ez nem a teljes munkám, igazából nagyon sok helyen, nagyon sok gyerek örvendeznek már a babáim által. Ezek a babák, amik itt láthatóak, ezek a folyamatos kísérletezés, folyamatos fejlődés, mindig több és több, mindig újabbat és újabbat szerettem volna, és így születtek meg a festett arcú Zella babáim, a 3D arcú Zella baba, és azon belül is az ülő, álló, mozgólábú, kisebbtől a legnagyobbig, a legnagyobb babám is majdnem egy méteres, úgyhogy ezeket láthatjuk most itt. Mitől egyediek a Zella babák? Van-e két egyforma köztük? Na igen, ez jó kérdés. Aki követ engem, a Zella kreatív oldalamat, annak nagyon szembe ötlik, hogy nincs két egyforma. Ez azért van, egyszerű a magyarázat, a fejét sablon nélkül készítem, és ezért nem egyformák. És ha körbenéztek, akkor különösen a 3D fajta babáim teljesen más, mint egyedi, és ha már rákerül a haj, vagy a fonal, vagy egy kalap, vagy egy masni, teljesen megadja azt a karaktert, és olyan cukin néznek vissza rád. Mit jelent ez, hogy Zella baba? Honnan jött a név? Honnan jött a név? Mikor megcsináltam akkoriban az első kedvenc babámat, nyilván mindegyik valahol kedvenc, de az egyik a legnagyobb baba volt, amit elsőre megcsináltam, és úgy voltam vele, hogy adni kellene nekik egy nevet, vagy ennek az egy babának, és az Zella kreatív oldalon feltettem a kérdést, hogy kinek milyen ötlete lenne, és egy Enikő Vecserka nevű tanárnő, ő adta azt a Zella nevet, és nyilván nem értettem hirtelen, pedig annyira egyértelmű, hogy a nevemből adódik, hogy Gizella, és így született meg a Zella baba. És nyilván mindegyik Zella baba, ilyen-olyan formában, de mindegyik Zella baba. Honnan jött az ötlet, hogy egy kiállítás keretében mutassa be ezeket a babákat? A kiállítás úgy jött, hogy tudni kell, hogy a két rendelés között nyilván magam kedvére készítettem a babákat, ezzel együtt fejlődtem is, és így kezdett gyűlni. 50, 60, 70, és soha nem felejtem el, 76 babánál járt, amikor valaki egyszer felröppentette az ötletet, hát lehetne egy kiállítást szervezni. Na és onnantól kezdve pörögtek az események, természetesen nem álltam le, tovább is készítettem a babákat, és most nem akarok számokat mondani, valahol megálltam a 260-70-nél a számolásban, természetesen nincs kint minden babám, és így jöttek a szebbnél szebb babák sorba. Hogyan tetszik a gyerekeknek, amikor találkoznak először ezekkel a Zella babákkal, mi fogja meg őket benne? Mint a sok színek, mint ahogy látjátok, nagyon sok színnel dolgozom. Na most lehet észrevenni, hogy vannak azért nagyon sok pasztel színek közöttük, de hát gondolom a mosolyuk, egyediségük, a sok hosszú, kislányok nagyon szeretik a hosszú póthajat, hát meg a fonalat is nyilván, abban be lehet kapaszkodni, lehet kócolni, úgyhogy gyakorlatilag szerintem úgy összességében az egész. De a mosolyuk az biztos.